Itt állok a kiégett gyárépület előtt. Szemtanúk szerint hatalmas lángok csaptak fel az épületből, a sűrű füstöt több kilométeres távolságból is látni lehetett. A tűz keletkezésének okát még mindig vizsgálják. Nagy károkat okozott a tomboló tűz, de halálos áldozatot és sérültet szerencsére nem követelt. A tűzoltók és a rendőrök a késő esti órákig a helyszínen tartózkodtak, az oltás több óráig tartott. A tűz okának és körülményeinek kivizsgálása még tart, ezért egyelőre senki sem nyilatkozott. A tulajdonosok az őket ért érzelmi sok miatt nem beszélnek az esetről. A vállalat fa és műanyag háztartási eszközöket gyárt, amelyeket saját üzleteiben és országszerte értékesít. A tűz állítólag abban a részlegben tört ki, ahol a fatárgyak készültek. A kár több százezer euró is lehet.